március van. Az időjárás egyre kiszámíthatatlanabbá válik az antarktiszi György Király-szigeten. Az első magyar antarktiszi expedíció tagjai, akik már harmadik hónapja dolgoznak itt, most egyre több időt kényszerülnek a sátorban tölteni. Ki kell várni, amíg az elemek kint megvívják harcukat. Hát, ahogy a Kern András énekelte. Esik csendesen az eső, már megint esik, piszkosul esik. Esik. Erősödni fog még a szél este. Azt nem tudom, nem áll az eső, és megerősödik a szél. Hát fekszünk holnap is. Talán nagyon ágam van belőle. Úgy beázik a sátor. Azt hiszem, hogy itt is préseli be a vizet a szél. Teljesen nehéz, alig lehet itt tartani. Hihetetlen. Benyomja vagy fél, utána 40-30 cent. Na szóval a passziánsz az azért jó, mert egyedül is lehet játszani, és ha az ember egyedül van a sátorban, akkor ha már megunta az olvasást éppen, akkor egy kicsit kártyázhat, és a kártyázás az mindig elgondolkodtató, megnyugtató és érdekes. Csodálatos hely ez a Diné, gyönyörű. Még így esőbe is. Hát van itt egy öböl a közelben, ahol egy olyan 8-10 elefántfóka szokott feküdni, és hát az a tervünk, hogy oda menjünk el filmezni, lefilmezni őket, ahogy halászni indulnak, mert elég kicsi az öböl, tehát hogyha vízbe vannak, akkor mindenképpen ott fognak elúszni előttem. Ami ritka dolog, mert nehéz őket lefilmezni, mert félénkek. Ez a nagy terv, aztán hogy mi lesz belőle, azt meglátjuk. De készülünk rá, minden itt van hozzá. Búvárcuc, kamera, elefántfókák. Meg szaridő. Igen. Most az is. Hát majd csak megjelöl. Az elefántfókákat viszont egyáltalán nem zavarja rossz idő. Sőt, élvezik, és amennyire csak lehet, kihasználják az antarktiszi nyár végét jelző esős és szeles időszak utolsó pillanatait, hiszen nem sokára vastag jégköpeny borítja be majd az admiralitásodot. Zsolték sátrát elvitte a szél, Zsolték lementek a tengerpartra is, állati nagy szél van, zúgog az eső, és a Balázs most ordított a másik sátorból, hogy az egyik sátrat viszi a szél. Most rohanunk érte. Maradjon itt valaki a sátorban. Jó, maradj itt akkor. Az a kabátom, itt van, A déli sark felől fújó erős, egyirányú, úgynevezett katabatikus szelek hirtelen széllökésekkel köszöntenek be. Ezek a légtömegek a nyár végére annyira megerősödnek, hogy ismét birtokba veszik az Antarktisz-peremi szigeteket. Az óránként 100-120 km/s sebességgel ostromló széllökések szinte legyalulják a jégmentes oázisok felszínét, rengeteg sziklatörmeléket és egész zúzmómezőket repítenek az öbölvizébe. A mi sátrunk se áll valami jól! Teljesen le van lapulva! Úgy esik az eső, mint hogyha jégcsapok, jégdarabkák hullanának az égből, úgy vágnak a húsba. Előbb azt hittem, hogy ennél erősebb nem lehet a szél. Az volt akkor, amikor elvitte a Zsolték sátrát. Kétszer olyan erős most. Lapul minden, a víz vízszintesen száll. Eszméletlen. Ennél erősebb nem lehet, mert akkor mi is repülünk.
Lassan mérséklődik a szél. Az elefántfókák teljes közönnyel szemlélik az expedíció erőfeszítéseit. Megéltek ők már ennél sokkal barátságtalanabb időjárást is. Most lágyan himbálóznak a hullámokban. A merülés bajnokai bőségesen teletömték a hasukat tintahallal, amiért akár 2 kilométer mélyre is lemerülnek, miközben szívverésük percenként egy dobbanásra lassul. Kint a paradicsomöböl fövenyén veddelfókák fürdőznek a nyár utolsó napsugaraiban, a kedvenc napozóhelyükön. Ez az öböl messze esik a kutatóállomásoktól, és minden irányból gleccserek határolják, úgyhogy ember által érintetlen és zavartalan pihenőhelyet nyújt az állatok számára. A part sziklásabb részeit kevésbé szép mintázatú, de sűrűbb, tömöttebb bundájú medvefókák foglalják el. Ők a sziget igazi bohócai. Játszókedvük látszólag sosem nyugszik. Pedig ezeket a kedves állatokat a múlt század elején az ember a prémjükért majdnem teljesen kiirtotta. A közeli Dél-Georgia szigetén, ahol korábban milliószámra éltek, 1916-ban mindössze egyetlen magányos hímet figyeltek meg. Azután a szigorú védelmi intézkedések hatására lassan gyarapodni kezdett a számuk. Ma már ügyet sem vetnek az emberre. Nem úgy, mint a sziget legkíváncsibb madara, a skua. Itt a vadvilág azért elég érdeklődik. Skuák is bejönnek a képbe, de hát most minden állat közül legjobban az a leopárdfóka érdekel minket. Ez nem egy csoportosan élő fóka, tehát általában magányosan érdegél. Télen-nyáron itt van, de csak szorványosan itt-ott bukkan föl, tehát nem lehet előre számítani rá, hogy mikor és hol. Ragadozó, de olyannyira, hogy a kistermet ellenére elkapja a fókákat is, meg a pingvineket, tehát veszélyes állat hírében áll, és hogyha kinyitja a száját, akkor látszik is, hogy milyen tarajos fogazata van, ami egyértelműen arra utal, hogy kizárólag ragadozó életmódot folytat. De engem meglepett, mert azért picike. De ahhoz képest, hogy milyen híre van, nem egy hatalmas állat, csak el tudom képzelni, hogy a vízben nagyon fürge. Egy kérdésem. Akarsz akkor ma 2.20-at használni? Száradnak a ruhák. Készül a tűzhely. Minden jel arra mutat, hogy a Homo sapiens elakatlan földrészre vetődött példányai valamilyen közös tevékenységhez készülődnek. Olyanhoz, amely elősegíti az egyedek közötti hatékony együttműködést és elmélyíti a csoporthoz tartozás érzését. Étkezés úgy kezdődik, hogy először megpróbálunk vizet meríteni és kiszűrni az üledékeket és a kavicsokat. Mosogatni nem szoktunk, mert az előző este a tányérban hagyott étel szerves részét képezi az ízeinknek. Tehát, amikor megnézzük, hogy nagy kavicsok, tehát olyan 2 cm-nél nagyobb kavicsok nincsenek benne, akkor ezt már hozzátehetjük a gyűjtött vízmennyiséghez. Majd ebbe ülepítünk, és ezt tovább öntjük a nagyobb lábosba. Ez tojásporból készült tojáspuding, ezt fogjuk kisütni most. Jó az állaga, Éva? Szuper, szuper. Én megyek, leülök a tévé elé, megnézem a meccset, és kérek egy sört. Ja, egy csomó itt van. Nagyon jók a görög gyümölcsleves csomók. És mindez a körleves. Nagyon finom a teszünk. Megmelegítettünk köves vizet, aztán levettük a vizet a körről, beleszortunk tejport,
nagyon sok tejport, és aztán jött bele egy görög gyümölcsleves tasak, óvatosan nehogy elkeveredjen, hogy megmaradjanak a csomók. Aztán toxikus mennyiségű eperpor, nem? És amikor az megvolt, akkor jött bele az apkáhely. Az Antarktiszon végzett fizikai munkát csak azzal tudnánk leírni, hogy óránként kényszerülünk pihenőt tartani, és fejenként egy 3 emberes adagot megenni. Különben nem bírnánk. Hűvös van. Hűvösödik az idő, muszáj küzdeni ellene. Bizony hűvösödik, és ezt az állatok is érzik. Az örvös pingvineknek még van egy fontos feladatuk, mielőtt nagy útra kelnének a déli jégmezők felé. Torruhát kell cserélniük. A vedlést szervezetük indítja el, de aztán már a szél segíti. A madarak addig állnak egy helyben, amíg a régi tollakat a szél ki nem fújja az ujjak közül. A magyar táborba látogatók érkeztek. Nagy a sürgölődés az első vendégek körül. A как по-венгерски спасибо? Köszönöm. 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 I think it is the most beautiful base that I've ever seen. Very hot sea and very hot station. Очень хорошо, very good. Что значит очень хорошо? Very good. Что значит? Что значит, что спасибо вам за гостеприимство, за встречу. Ага. Спасибо вам. Да. Ага. Что все очень вкусно и очень хорошо. Особенно виски. И какое это место? А это место, это хорошее место. Ну, немножко холодное, но хорошее место. Very comfortable. And There what is about everything? I didn't see the toilet yet, but I was said that it is the best toilet in the world. The opinion of Sergei is very important because he was at many stations on King George Island. Yes, I have been to Kinsey John Station, to Great Wall Station, Frey's, Kudera, Arktovsky, and yeah, I feel best. A magyar sátortáborral persze össze sem hasonlítható a sziget legnagyobb bázisa, a chilei Frei Escudero. Ez az állomás egy valóságos kis falu, amely betelepült a Fildes oázisba. Egykor ez volt a sziget legszebb oázisa, hatalmas édesvízi tavakkal. Ma már szinte település, amelynek nem csak repülőtere, hanem kórháza, iskolája, élelmiszerboltja is van. Sőt, a turisták igényeit ajándékboltok és bankautomaták elégítik ki. A hívők számára még templomot is építettek. Az egész állomás a Chile és Argentína között fennálló területi viszályról tanúskodik. Mindegyik a magáénak tekinti ezt a szigetet. A mesterségesen létrehozott település egyfajta erődemonstráció, állandó katonai jelenléttel, aminek a környezetre igen káros következményei vannak. Alig 10 éve, 1991-ben fogalmazódott csak meg, hogy a környezetvédelmi előírásokat szigorítani kell. Azóta évente tonnaszámra szállítják el az elmúlt évtizedekben felhalmozott hulladékokat, lestrapált berendezéseket, gépeket. Az 50-es években az egyezmény a nemzetközi béke, a kooperáció és a tudományos kutatómunka szellemében született. A 21. században ugyanakkor igény, hogy ezek mellé a nemes célok mellé felsorakozzon a környezetvédelem kérdése. Az Antarktisz ugyanis egy szimbólum, Földünk jövőjének szimbóluma. Sűrű köd burkolja be a György Király szigetet, úgy, ahogyan a jövőt is még homály fedi.
A hazautunk is bizonytalan, mert a chíleiek a köd miatt felfüggesztették a repülőjáratokat. Az orosz állomás szaunázni, a koreai bázis pedig igazi nemzetközi sporteseményre, pingpong és foci meccsre hívott meg bennünket. Ugye egyetértenek, ezt nem lehet kihagyni. A dél-koreai Sejong király állomás a sziget legmodernebb kutatóbázisa. Példát mutat energiafelhasználásban, a kutatás sokrétűségében és műszerezettségében és az állomáson tapasztalható fegyelemben egyaránt. Legalább pingpongban be kellett bizonyítanunk az elsőbbségünket. Lábteniszben viszont ez volt az egyetlen szép akciónk. Egyébként csúfos vereséggel búcsúztunk. Újabb látogatók érkeznek. A szigetlakók barátságosan fogadják a távoli világ luxushajón érkező turistáit. A kutatók megismertetik velük az Antarktiszt és a kontinens megőrzéséért tett erőfeszítéseiket. Ha néhányan átérzik a kutatások fontosságát, talán később támogatni is fogják majd. Az igazi üzlet azonban a turistairodák és a hajótársaságoké, hiszen egy-egy antarktiszi körútnak csillagászati ára van. Persze az érintetlen környezet számára ez óriási veszélyt jelent, ezért az Antarktisz turistáit igen rövid pórázon tartják. I think that they want to see something different, a place that is unexplored, but also a place that has a lot of, unspoiled nature that mainly most parts of the world you cannot find nowadays. They get informed on the minimum distance to penguins, that they should not walk on moss lichens, why these rules are enforced, that they are not supposed to throw any kind of garbage, not leave any kind of garbage on shore, they have to take only pictures with them and leave only footprints. I always wanted to go to Antarctica. I decided to take the trip. Per lo spettacolo della natura, l'ambiente, tutto l'insieme, una novità assoluta. I wanted to see the nature and the animals. A turizmusban rejlő legnagyobb veszély, hogy idegen mikroorganizmusokat hurcolnak be az antarktiszi ökoszisztémába. Ezért fertőtlenített ruhákban kell közlekedniük, és hogy ne zavarják az állatokat, szigorúan csak a kijelölt ösvényen haladhatnak. Sometimes you are wondering, I think it is correct that we try to protect it as much as possible. And so we try not to make too much damage. We're told everything, what to do and not to do. What not to do. And not to walk on the mosses and, respect the animals and let them come to us, not us go to them. Yeah. So keep 5 meters or 15 feet unless they come nearer. A kdože tu trávu tak zválal, aj modré fialy. Kdože tu trávu tak zválal, aj modré fialy. Že jste húsličky samé, že jste húsličky. Elment az utolsó turista hajó is, és az idő végképp téliesre fordul. A felnőtt szamárpingvinek sorsukra hagyták a fiókáikat. Többségük a ragadozók prédájává válik. Búcsúznak amerikai barátaink is. Az állomáson véget értek a nyári munkák. A co se mu přišlo zdát, co se mu jenom zdálo, bože, co se mu jenom zdálo, že už viac nechtěl hrát. Zahrajte húsličky sami, zahrajte z vesela. Zahrajte húsličky sami,
zahrajte z vesela, až satá bude A magyar expedíció számára nehéz időszak következik. Ki kell várni, amíg az időjárás lehetővé teszi, hogy repülőgép jöjjön értünk. A repülőtérhez vezető utat a jégen keresztül már csak óriási kockázattal lehetne vállalni. A sűrű hóesés teljesen lehetetlenné teszi a szárazföldi közlekedést. Egyetlen esélyünk maradt. Rádión segítséget kérni valamelyik hazafelé tartó kutatóhajótól. Na trávě poválané, upatý ořecha. A sátrunk az egészen be van fedve a hóval. Csuromvizes mindenünk, még a hálózsákunk is, és azt próbáljuk meg kitalálni, hogy és mikor fogunk innen eljutni. Van-e helikopteres megoldás, vagy pedig a szánokat kell húznunk. Viszont ahhoz, hogy ezt megtudjuk, le kell mennünk az Artovszki állomásra is megtudni. 2 napja ülünk a sátorban, jobban mondva fekszünk. Kinti hőmérséklet jelenleg -1,5 fok, bent 6,7 fok van, de volt már 21 fok is, amikor főztünk az előtérben. Ez lenne az ajtó, amin ki kéne menni, de nem lehet kilátni se a hótól. Itt egy kicsit azért, talán ha megpöckölöm, itt azért valami kis fény dereng. Azt gondoltuk, hogy így az utolsó napokra kapunk egy kis jó időt, de szerintem a tél végérvényesen megérkezett. Ez látszik a ruhámból is, úgy nézett ki, mint valami plastikbábú. Minden részlete, mindenne meg van fagyva. És hogy ilyen időben, ha nem tud minket fölvenni a hajó, és mégiscsak a jégnek kell nekivágni, azt hiszem egyelő az életveszéllyel. Lengyel barátaink itt töltik a telet. Ők egy fél évig szinte ki sem fognak mozdulni ezekből a barakképületekből. Látják elkeseredett küzdelmünket, és meginvitálnak minket egy utolsó nyárbúcsúztató partira. Igazi lengyel-magyar búfelejtő bulira. Isten hozta önöket az Antarktiszon, a szélsőségek kontinensén, ahol örökényé teszünk, és közben az ablakon kinézve a tomboló hóvijat bámuljuk. Aztán egy éjszaka elérkezik a hazaindulás pillanata. Az év utolsó erre hajózó orosz kutatóhajója, a professzor Multanovszki közeledik az öböl felé. Most nagyon örülök, hogy elindulhatunk. Hiányozni fog nagyon ez a hely. Meg fura azt is tudni, hogy az élet az nélkülünk is fog menni. Tovább úgy, ahogy eddig itt. Nem vagyok szomorú, én nagyon örülök most. Ennek a fénynek itt a hátamon. Most vagyok szomorú. Én akkor voltam szomorú, amikor láttam elmenni a pingvineket. Nincs bennem semmilyen búcsúzási érzés. Örülök, hogy sikerül most felszállni, vagy remélhetőleg sikerül felszállni. Szomorú vagyok, mert azért 3 hónapot itt töltöttünk. És olyan kis otthonossá vált ez a terület, már mindent ismertünk. Tudtuk a járást. Hát itt a tél. Ideje hazamenni. Rengeteg
rengeteg élménnyel, tapasztalattal gazdagon tértünk haza, és az Antarktisz földjén igyekeztünk nem hagyni mást magunk után, csupán a lábnyomainkat.